Három generáció címmel nyílt nemrég képzőművészeti kiállítás Észak-Komáromban, a Limes Galériában. Szakál Mária, lánya Noémi és unokája Ádám alkotásairól Farkas Veronika művészettörténész beszélt tévénknek. Egy családba tartozik, ezért is kapta ez a kiállítás a három generációs címet, mivel hogy a nagymama, aki ugyan 64 éves, és ő ugyan fotós és festő, van két leánya van, az egyik vele állít ki most, ő a Noémi, ő a nagyobb, elfogadottabb, nemzetközi szinten is elismert piktor, és a harmadik generáció, a legfiatalabbik, a Noéminek a fia, akinek a kóruson, illetve a karzaton vannak kiállítva a Dudor István teremben a fotográfiái. Ő harmadéves az Iparművészeti Középiskolán Pozsonyban. Na most azért érdekes ez, mert valahogy hát a család éve ez folytatódik tovább, mindenféle szempontból izgalmas dolog az, hogy odafigyeljen a társadalom, a város, a közösségek, odafigyeljenek a családra, mert hiszen ott formálódik a gyerek egy életre. És ez a kiállítás tulajdonképpen arról tesz tanúságot, hogy mennyire fontos mindaz, amit a gyerek megtanul otthon. A két leány az tulajdonképpen azt látta az édesanyjától, hogy állandóan rajzolt. Tehát a gyakorlati tevékenység, a képzőművészeti gyakorlati tevékenység az állandóan ott volt. Na most még eddig talán nem mondtam, hogy ki ez a három ember? Szakál Mária, a Nagyi, és Noémi Szakál Kolcsákova, ő a leánya, és Adam Kolcsák a fiú. Na most azért is érdekes ez, mert konfrontálódik a nagymamának a piktúrája, és a lányának az az egészen sajátos jellegű festés módja, amivel ő a karaktereit ábrázolja. Fontos látni azt, hogy ezen a kiállításon rengeteg női alakot látunk. Ő egy divattervezést tanult a Pozsonyi Képzőművészeti Főiskolán, és majd Budapesten is tanult textilművészetet, és mivel hogy egy rendkívül tehetséges rajzoló, úgy rajzol a Noémi, mint ahogy mi beszélünk. Tehát benne van az, hogy ha ő ráfókuszál valamilyen figurára, akkor annak a karaktereit kihozza. Itt a főfalon mögöttem látható Mária Terézia egy sajátos ábrázolásban, egy vörös mezőben, mellette Mária Antoinette és még egy Habsburg herceg kisasszony, és alatta pedig ott van Liszt Ferenc a pozsonyi várral és az ő múzsájával, mivel hogy Liszt Ferenc koncertezett annak idején Pozsonyban, és hát mint minden művésznek neki is volt egy illetője azokon a pozsonyi tartózkodásokon. Nagyon szépen, érdekesen, soha nincs semmi újraismételve. Szóval az egyeti hangulat az mindig ott van. Például van itt egy sagalos a női figura, vagy egy indiai hölgy, akinek a jóslatára egy csillagnak új nevet adtak. Vagy például itt vannak Matisse-nek a lédiei, vagy Picasso-nak a feleségei, illetve a hölgyek, akik inspirálták. Itt a főfalon a Mária Terézia alatt látható. De a szentélybe helyeztük el azt a képet is, ami tulajdonképpen a megnyitóra készült el, a Szent Ferenc. Azért fontos, mivel hogy ez a templom, Ferences rendi templom,
És amikor ide belépett Noémi, akkor inspirálódott a hely által, és ezt a képet ennek a tiszteletére készítette el. És mivel hogy ezek a képek az életről szólnak, az életről, az élet szeretetéről, a szépségről, és azt, hogy épül be az életünkbe tulajdonképpen a médián keresztül, az újságokon keresztül, a televízión keresztül, képzőművészeti kiállításokon keresztül, úgyhogy mindenképpen izgalmas dolog annak, aki veszi a fáradtságot, és jobban utána néz, megnézi azokat a pillanatokat, hogy mi az, amiben a Kolcsák Noémi az valamilyen módon hozzá akar tenni a figurához, vagy legalábbis jellemzi őt. A Három generáció című tárlat július 5-éig tekinthető meg a Limes Galériában, Észak-Komáromban.